Ha láttátok a szatymazzi palacsintás videónkat, akkor emlékezhettek, hogy lefagyasztottam 4 darab tojásfehérjét, ma ezeket fogjuk felhasználni. Sziasztok! Nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Oli vagyok, és ma egy 4 összetevős, nagyon egyszerű sütit hoztam nektek, ami ideális, hogy felhasználjuk a megmaradt tojásfehérjéket. Első lépésként olvasszuk ki a lefagyasztott tojásfehérjéket, majd hogyha ez megtörtént, akkor vízgőz fölött olvasszunk meg 200 g mézcsokit. Míg a csoki olvad, addig kezdjük el felverni a tojásfehérjéket. Apránként adjunk hozzá 100 g porcukrot, és dolgozzuk addig, amíg szépen ki nem haposodik. Ezután szintén apránként adjunk hozzá 100 g finomlisztet, és azzal is alaposan keverjük ki. Mostanra már fel kellett olvadnia a csokinak is, szóval nagyon óvatosan megfogva a tálat, nehogy megégessük magunkat, hozzácsorgatjuk a fehérjés masszához. Egy kézi habverő segítségével addig kevergessük, amíg teljesen homogén nem lesz. Melegítsük elő a sütőt 180 fokra légkeveréssel, és amíg eléri a kívánt hőfokot, addig evőkanálnyi kupacokat pakoljunk egy sütőpapírral bélelt tepsire. Most, hogy jobban megnézem, valami egészen másra hasonlítanak, de higgyétek el, a sütés után majd szebbek lesznek. Ha forró a sütő, akkor mehetnek is be a kupackák, hogy mérettől függően 7-10 perc alatt készre süljenek. Hagyjuk kissé kihűlni, majd tálaljuk tejjel és szórjuk meg porcukorral. Reméljük tetszett a recept, ha így volt, akkor készítsétek el ti is, osszátok meg a videót, kommenteljetek, és ne felejtsetek el feliratkozni. Jó sütést, jó étvágyat, és további szép napot kívánunk! Sziasztok!